Beszéljünk a húzó és toló módszerről. A legtöbb ember a nehezebb utat választja az AI-jal. A munka 80%-át csinálja meg, és az AI-nak hagyja befejezni az utolsó 20%-ot. Ezt nevezzük toló módszernek. Ez itt az, amikor te mondod meg az AI-nak, hogy hogyan csinálja meg a feladatot. A célunk az, hogy a tolóról húzóra váltsunk. A különbség az, hogy az eredménnyel kezdesz, és hagyod, hogy az AI kitalálja a legjobb utat odáig. Szóval ahelyett, hogy te csinálnád az összes munkát, hagyod, hogy az AI végezze el a nehéz részt. Kicsit úgy gondolok erre, hogy a toló módszer az olyan, mint amikor régen egy barátod adott útvonaltervet, szóval mondta neked, fordulj balra a háznál, aztán jobbra a templomnál, aztán megtalálod a piros postaládát. Így utasít a legtöbb ember, viszont a húzó módszer, a cél, az kicsit olyan, mint a GPS, szóval megadod neki a célt, és hagyod, hogy az AI vezessen el téged oda. És itt van az, hogy hogyan működik. Először is megadod a szerepet és a kontextust az AI-nak, ahogy amúgy is tennéd. Az AI-nak tudnia kell, hogy ki legyen ő abban a pillanatban, hogy neked segíteni tudjon. Aztán ezután megadod az eredmény alapú célt. Megmondod azt, hogy mire van szükséged. Például szükségem van egy stratégiára, aminek köszönhetően nulláról fel tudom építeni az első sikeres online üzletemet, és el tudok kezdeni vele pénzt keresni. Ez itt nagyon specifikus. Ez itt a célállomás. Ezután viszont azt mondod neki, tedd fel nekem az összes kérdést, amire szükséged van ahhoz, hogy ezt létrehoz nekem. És ez itt a kulcs. Mert az AI fogja elmondani neked, hogy mit kell megtudnia tőled, hogy a legjobban tudjon neked segíteni. Aztán egyszerűen az összes kérdésére csak válaszolsz. És itt az én trükköm az, hogy a hangüzenet funkcióját használom, szóval rányomok a kis mikrofonra, és így válaszolok neki. Mert lehet, hogy 7 kérdést fog nekem feltenni, és nem akarok ennyit gépelni. És ahogy újra láthatod, nagyon lusta vagyok, viszont működik. Szóval megadod az összes választ, és ezután hagyod, hogy az AI dolgozzon. A húzó módszer brutálisan erős, de hogyha tényleg mestere akarsz lenni az AI-nak, személyessé kell tenned az egészet. És ez itt a következő szint. Ezt úgy nevezzük, hogy mester utasítások. És ezeket az életed minden szerepére létre tudod hozni. Gondolj kicsit a mester utasításokra úgy, mint egy útmutatóra az életed egy részéről. Ha lenne egy útmutató, aminek az lenne a címe, hogy Rocco a vállalkozó, akkor mi lenne benne? Ha lenne egy olyan, aminek az a címe, hogy Rocco a családapa, akkor mi lenne benne? Feltételezem, hogy mindenben rólam lenne szó, az életemről, az emberekről az életemben, hogyan vannak a vállalkozásaink felépítve, és így tovább. Amikor létrehozod ezeket a mesterutasításokat és odaadod az AI-nak, sokkal jobb válaszokat kapsz majd tőle. Mert nélkülük, az úgynevezett mesterutasítások nélkül nem igazán lesz személyre szabott az, amit az AI-tól kapsz. És amikor az előbb a kontextusról beszéltem, pontosan erre gondoltam, mert ez itt a kontextus. És hogyha egyszer megcsinálod, soha többé nem kell újra megcsinálnod. És ennek köszönhetően majd az utasítások odaadása az AI-nak sokkal gyorsabbá válik. Szóval most hozzunk létre egyet neked. Az első dolog az, hogy gyakoroljuk a húzó módszert. Azt írod az AI-nak, létre akarok hozni egy mesterutasítást a következő szerepemre. Bármilyen is legyen ez, vállalkozó, apa, marketingvezető. Szóval tedd fel nekem az összes kérdést, amire szükséged van ahhoz, hogy létrehoz nekem ezt a mesterutasítást. Így az AI felteszi neked az összes kérdést, és te a hangüzenet funkcióval egyszerűen csak válaszolsz mindegyikre beszélgetve. És amikor az AI megadja neked a végleges mesterutasítást, átnézed, finomítod azt, ami nem stimmel, és szó szerint csak beszélgetsz az AI-jal. Az utolsó lépés az lesz, hogy lemented, mint PDF a mesterutasítást a gépedre, adsz neki egy címet, így a gépeden ez le lesz mentve, és bármilyen AI eszközt is használsz a jövőben, mindig feltöltheted neki, hogy tökéletes kontextus legyen a helyzetedről. Van egy ajándékom a számodra, ha szeretnél egy online bevételi forráshoz jutni a nulláról, ami megengedheti neked, hogy elérd az anyagi, a lokáció és az időbeli szabadságot otthonról, anélkül, hogy nagy kezdőtőkével, szabadidővel vagy előzetes tapasztalattal rendelkeznél, akkor szerintem ezt tudni akarod. Testvéremmel most indítottunk egy 100%-ban ingyenes kurzust, amiből lépésről lépésre lemásolhatsz minket, hogy pár napon belül elkezdjél pénzt termelni online. Az összes tudásnak az érték, amit bezártunk ebbe a kurzusba, több mint 500 000 forint. Viszont mivel most indul, szeretnénk ezt teljesen ingyen odaadni neked. Itt a leírásban a videó alatt találsz egy linket, hogy egyből hozzá is tudjál férni. Vagy egy másik módszer az, hogy egyszerűen nyitsz egy új böngészőt és beírod azt, hogy elkereskedelem.com, ahogy itt láthatod. Az ingyenes regisztrációs oldalon pár kérdést is fel fogunk neked tenni, hogy még jobban személyre tudjuk szabni a kurzust a te számodra. Szóval használd ki ezt a lehetőséget, amíg még pár napig ingyenes a hozzáférés, kattints a videó alatt található linkre, és mi pedig oda bent találkozunk.